Messze-messze földön, valamikor régen, idegistálóban, rongyos falu végen. Kicsi kuckójában, kerek nagyvilágnak, kisfia született egy édesanyának. Szalmás, kemény jászol volt az első ágya, nem volt ingecskéje, torpikés munnája. Semmilyen sem volt szegénynek, s nem volt a világon nálánál szegények. S mégis azon éjjel megnyíltak az egek, zengve földre szálltak angyali seregek. Messze napkeleten fényes csillag támad, királyok hódoltak Mária fiának. Messze volt, régen volt, s mégis minden évben, ezen a szentestén ünnep van az évben. Ünnep van a földnek minden szegletében, ünnep minden gyermek boldog kis szívében. Régen történt, nagyon régen, távol tőlünk más vidéken. Néhány pásztor nyájat őrzött kín, a sötét éjjéléten, mikor egyszer nagy fényesség ragyogta be az estét, s angyal szállt alá a rétre. Nézték a pásztorok félve, megrettenve, megigézve, és az angyal akkor így szólt. Ne féljetek, emberek, nagy örömet hirdetek, mert Betlehembe kisgyermek születik. Akit vártatok, aki mindenki békétos közöttetek, a világ királya lesz. Jézus a neve. Olyan különös a mai éjszaka, mintha az én öreg szívem is megvidámodna. Meglátjátok, valami különös dolog fog történni. Csak nem a megváltó születik meg, akit olyan rég váltunk. Lehet, fiam, lehet, de most aludjunk, hát ha ez a különös éjszaka reggelre hoz valamit. Császár óhajára mindenki megy városába. Szűz Mária és Szent József Betlehemben siet. Karácsonynak éjszakáján kopogtatnak minden portán, de a várostól is szegények nincsen helye. Szállás keres a Szent Család, de senki sincs ki helyet rá. Nincsen, aki befogadja, ő így meg könnyebb ura. Égi atyám
Szűz Mária, jó lesz nekünk kis tálóba. Az a fontos, hogy megpinál, a szegénynek születik Isten. Karácsonynak éjszakáján, Jézus születése napján, örüljetek, örvendjetek a kis Jézusnak. Menndül az angyal, eljött hozzátok, pásztorok, pásztorok, hogy Betlehembe sietve menvén, lássátok, lássátok. Nézzétek, mi az az égi fényok? Ne féljetek, jó pásztorok, öröm hír az, amit mondok. Betlehembe sietjetek, utatokon csillagmegyek. Kövessétek Jézus csillagot, a betlehemi fényes csillagot. Az istáló fölött megállt, ott lakik a Jézus király. Folyába van takargatva, nyoszolyája aranyszalma. Akkor hát eljöttek legkésőbb, Betlehembe igyekszünk. Várjatok, várjatok, ajándék nélkül, megváltunk elé. Elviszem a takalóba, elviszem a fiába. Ezt elviszem a barnába. Elviszem neki kis tehetségét, mindenki kis rajtot. Pásztorok, keljünk fel, hamar induljunk el, Betlehembe rózsába, rongyos istályoskába. Siessünk, ne késsünk, hogy még ezen éjjel odaérhessünk, mi Urunknak tiszteletet tehessünk. A pásztorok elsiettek megkeresni a kisdedet. Eközben napkelet felől 3 király, Gáspár elől, aztán Menhért s Boldizsár ajándékkal indul már. Merre menjünk, hol keressük, az utat eltévesszük, megtaláljuk, megcsodáljuk, térre vonulva imádjuk. Csillagnagyok égi réten, az legyen az én vezérem, ahol a csillag majd megáll, a szívem nyugalmat talál. Ahol a csillag majd megáll, szívem nyugalmat talál. Betlehemi istállóban szalmán fekszik ágyhelyet, s szendereg egy kisgyerek. Ójával betakarja, énekével elringatja édesanyja Mária. Aludj, aludj, boldogságom, harmad csillag mindenágon, nincs édestek gyönge, nincs, ilyet lesz a föld is, Jézus. Szememen a körülfájtok, kicsi fiam, biztos várok, úgysem bölcsön csak egy leszok, szememen a körülfájtok. És a jámbor állatok szépen körbeállnak ott. Szerint szemű tehenek lehelnek rá meleget. Néma juhok nézegetik, párrájukkal melengetik. Ám hirtelen habogtatnak, a királyok már itt vannak. Messze napkeletről jöttünk, fényes csillagot követtünk. Fényes csillag azt mutatta, megszülettél kis Jézuska. Fogadd el az ajándékunk, benned van a jó szándékunk. Hoztunk aranyat, tömét, mérhát, kérve kérjük, hogy ne sérjál.
föl is nyitja, mosolyog már a Jézuska. Most valaki halkan kopog, megérkeztek a pásztorok. Adja Isten szép jó estét, köszöntjük a kis tetecskét. Isten Jézus, eljöttünk, jászolódnál köszöntünk. Angyal szóval siettünk, most elébe érdelünk. Én elhoztam a takarómat. Elhoztam a galámot. Én adtam neki Szegény kis bajtárok vagyunk, de nem jöttünk üres kézzel, eléd állunk tiszta szívvel. Ígérjük, hogy jók leszünk, mindig nagyon szeretünk. A jászolт mind körbeveszik, kis Jézuskát ünnepelik. Csillag ragyog égi réten, a jászolban fekszik szépen, kis gólyába betakarva az újszülött kis Jézuska. Édesanyja elringatja, énekével altatgatja. Gyermeknek alszik külön is minden. Pásztorok és királyok, jó éjszakát kívánok. Jó utat néktek, Isten adjon békességet. Fejet hajtanak a bölcsek, és elmennek, ahogy jöttek. Elbúcsúznak a pásztorok, elpihennek az állatok. Üres szalmán a jászolban, a gólyával betakarva, álmodik a kis Jézuska. Minden más. Jaj, te nagyon szépek vagy. Szép is angyalok vagy.